Nagyon nagy megtiszteltetés most itt állni, és az egész családom nevében szeretném megköszönni, hogy az Új Egészségház édesapám nevét viseli majd. Szeretett itt élni, dolgozni, szerette az itt élő embereket. Neki, ahogy ő is sokszor mondta, mindene volt a falu Zsombor. Vasa Albert egyik versét szeretném idézni. Vasa Albert, szent a falu. Két emberfajta él, az egyik önmaga elől elmenekszik, a másikhoz nem ér a lárma, mert elrejtőzik önmagába. Az egyik élete malom, mindent felördő izgalom, rohans, az élet fut vele, pénzcsörgető kacérzene kíséri éjjét nappalát, s agyába őrli vaddalát. Izzítja egyre a kohót, és épít felhőkarcolót, és épít büszke tornyokat, és szédít messze ormokat, telefon, autó, lift, vonat. És az élet mégis elrohant. Mit ér a sziklatávíró? Mit ér a tőzsde rádió, a gépóriások, mind mit érnek? Az észtrat berzek égig érnek, a reklámfények égig érnek, a villanydrótok égig érnek, az istenik föl mégsem érnek, és a gyertyák mégis tövig égnek. A másik élete? A falu. Nádfedelő, meszelt falu. A két szeme, két tiszta ablak, reggeltől estig nyitva van. Vagy felnéznek a fényes égre, vagy mindkettő a rétre néz le, s körös körül oly halk a béke, mint messzi csermelik zenéje. S bárhogy forogjon a világ, a réten mindig lesz virág, és halsoghat a dáridó, s épülhet sok száz emelet, itt él tovább a szeretet, és Isten járt a kert alatt. A falu mindig megmarad, a falu mindig egy marad. A falu mindig szent marad. Befejezésül magam és családom nevében a közelgő ünnepekre nagyon sok boldogságot, áldott, békés, szép ünnepeket. Köszönöm. Mostani névadó valamit egyébként dicséri az önkormányzatnak a figyelmességét. Nagyon jó családi és egyéb viszonyom volt, főleg a szüleimnek. Minden héten volt találkozó Pistával, mert mi tegező viszonyban voltunk. Édesapámnak nagy sakkpartnere volt, és hát emlékszem rá, hogy ők bírtak éjjel-nappal sakkozni. És mint anekdóta elmondanám, hogy volt olyan parti, ami 4-6 óráig tartott, mert közben a Pistát felhívták, hogy beteghez kell menni. Ő elment, addig apám nézte a partit és próbált előnyt szerezni abban, hogy itt sokat gondolkodik. És hát ők nagyon jó el voltak egyébként évtizedekig, nagyon aranyos ember volt, és hát azt azért hangsúlyoznám, hogy amit itt tett Zsombó nevének a szűkebb és tágabb értelemben való megismeréséhez, Zsombó soha nem kerülhetett volna be egyébként országos napilapokba abban az időben, országos hír nem lehetett volna Zsombóról, ha nincs Kis István, aki létrehozta a tollaslabda szakosztályt a gyerekeivel, az akkori kortársakkal, és hát egy első osztályú országos NB1-nek hívták, azt hiszem akkor. NB1-es csapatot hozott létre, én úgy tudom, még magyar bajnokok is voltak közöttük, szerintem az egyik itt is ő, a Csaba. Aki akkor csodaszámba ment egyébként, hogy azzal az erőforrással, amit
itt az akkori közösség, az akkori polgármester úr, aki szerintem igen, itt van, ő is biztosította ebbe az épületbe és ebbe a terembe volt egyébként felállítva a tollaslabda pálya, és hát olyan hírt szerzett egyébként Zsombónak ez a kis sportközösség, ami szerintem azóta sem nagyon fordult elő sajnálatos módon, úgyhogy kellene megint valami nagyon nagy elhivatottsággal rendelkező ember, aki ismét összefogna a fiataljainkat, hogy sportoljanak, és hát a falu közösség javát szolgálják. Én nem nagyon szeretnék nagy bármilyen politikai összefüggéseket mondani ezen szép ünnepélyen, mert ugye ebben az a szép, hogy ilyen belsőséges, és hát ezek a csepp kis gyerekek nagyon földobták a hangulatot itt előttem, úgyhogy nekem nagyon jó itt most beszélni. Mindenképpen én tavaly előtt voltam itt egyszer egy intézmény átadásnál, a szociális intézmény átadásnál, és úgy tudom, a jövő héten is lesz egy létesítmény átadása, ez a kulturális intézmény átadása. Hát én úgy gondolom, hogy Zsombó település lakossága, meg a Zsombó település mindenkori vezetése az óriási fegyvertét hajtott és hajt végre a napjainkig is, hogy Zsombó egy élhető település legyen, hogy Zsombó lakossága ne csökkenjen, ne legyen elvándorlás, ne költözzenek be Szegedre a fiatalok, hanem találják meg itt a számításukat. Bár van egy kis negatív érzés is bennem, mert én most a Bábadülő felé jöttem, a gyerekeimnek itt van kisebb-nagyobb darab földje örökségbe, és hát szomorúan kellett megállapítanom, hogy csupa gazd, de a szomszédos telkek is, és hát hogy igazából az a kultúra, az a zöldséggyümölcs kultúra, amit Zsombó egyébként nagyra hozzásegítette a fejlődéshez, az most elég rossz állapotban van. Tehát ezt most fogjuk csak az időjárásra, meg a tavaszi fagyra, meg a szárazságra. Én remélem, hogy ez a közösség mindent túl fog élni. Nagy jövője van egyébként Magyarországon a falusi és tanyasi és vidéki életnek, mert az sokkal emberibb, barátságosabb, mint a városi életforma. Ezt csak azért tudom, mert én innen költöztem oda, és hát ez még mindig sokkal jobb itt lakni és élni, és itt az emberek ismerik egymást, és barátságosak. És hát nagy örömmel konstatálom, hogy még mindig vannak itt szomszédok, szomszéd utca beliek, akiket igazgató úr is itt van, úgy látom, akikkel én jó kapcsolatot ápoltam. Úgyhogy legyenek zsombóiak, arra büszkék, hogy zsombóiak. Én gratulálok az önkormányzatnak, gratulálok a kivitelezőnek. Sors úgy hozta, hogy a kivitelezőt is jól ismerem, tehát elmondhatnám, hogy mindenki jó barátom, és minden rendben van egy Zsombón, de hát úgy is látszik, úgyhogy használják ezt a lehetőséget, és az attól, hogy van egy új és felújított egészségház, az nem azt jelenti, hogy örökké be kellene járni, betegnek lenni, óvják meg egészségüket, és akkor elég, ha elmennek a ház előtt, és egy főhajtással tisztelegnek a mi életünknek. Köszönöm szépen!
Úgyhogy azoknak is megköszönöm, akik csak szurkoltak azért, hogy ez a dolog jól sikerüljön. 1975 óta veszek részt az egészségügy ellátásában, nem valami közkedvelt funkcióban, mint fogorvos. De remélem, hogy azért vannak olyanok, akik jó szívvel fognak rám gondolni, ha úgy 4-5 év múlva végképpen elmegyek innen nyugdíjba. Azt remélem, hogy a következő generációnak egy nagyon szépen felújított, betegeknek és az orvosoknak is elviselhető környezetet tudtak önök teremteni. A másik gondolatom az az, hogy mindig betegségről beszélünk, amikor az egészségházra ránézünk. Nekem egyre inkább az jut eszembe, hogy a megelőzésre kellene több időt fordítani. Remélem, hogy sikerülni fog megtalálni azt az arányt az önök segítségével, hogy az megfelelő legyen a betegember és a fiatalok, gyerekeknek is, hiszen mi ellátunk gyermekeket, óvodásokat és nyugdíjaskorú idős beteg embereket is. Még egyszer mindannyiunk nevében nagyon szépen köszönöm, és itt Vali mama kis sztoriát hallgatva ígérem, hogy néha arra gondolunk, megfordítjuk a képet, hogy mi ülünk ott az orvos előtt, és mi ülünk a fogorvosi székben. Köszönünk szépen mindent! Használják egészséget! Köszönjük szépen!